ellenség, és ilyen nagy bajban vagyunk. Mi lesz most? Nem tudom. Én is látom, itt van a közönség. Nem Most tudom. mit évők legyünk? Nézd meg, mennyi ember, és nagy bajban vagyunk. Mi lesz most? Mi? Hát Hogy tudom. lesz itt előadás? Nem tudom. Jessica? Nem tudom. Gyere, üljünk le, gondolkodjunk egy kicsit. Milyen tisztelt közönség! Ilyen csoda, mint a mai, tán sosem létezett. Zenehalások, trombitaszok, kezdődik hát a műsor! Hagyd abba, nem lesz előadás. Mégis miért? Mi történt? Megsúgom neked. Micsoda, ha eltűntek az állatok? Micsoda, ha nincsenek meg a művészek? Akkor most mit csináljuk? Eddig nem maradhat. Ma előadást kell tartani mindenféleképpen. Van egy ötletem! Megvan! Lesz már előadás! Cirkusz! Cirkusz! Gyertek! Jöjjetek! Cirkusz! Cirkusz! Tapsot szeretnénk, hát ha lesz. Szeretnek elefántokat! Igen, gyertek bátran! Gyertek, tapsot is kaptak! Mi tudunk a télen táncolni! Jaj, de jó, gyertek! Mi erőművészek leszünk! Hogyan? Mutasd, milyen erős lettek. Erőművészek De jó, gyertek! Észreljétek a kutyáimmal! Jaj, de jó lett! Gyertek! Gyertek, képzeljétek, olyan lelkes közönség van, hogy nagyon társadalom. Varázslók is felléphettek! Hát na, gyertek! Gyertek! Teknős is felléphet! Bizonyám! Várjuk! Én majd feleket tárulok meg, kígyót bűvelem! Az nagyon jó lesz! Gyere! És ti mit csináltok? Ti mit szoktok csinálni? Mi majd ijesztgetjük a közönség! Menjetek, menjetek! Ott a tigris! Helyére Szóval eddig meg
csókolnánk, Adjad. de valaki még hiányzik. Karmesterre nincs szükségetek? Hát dehogy nem! Kérjük a zenét! Hallgass meg, most elmondom, mit látszik jó kedvem. Kezdődjék a műsor, a cirkusz varázsa. Figyelj jól, és hinni fogsz a valós csodákban. Másképp. Vissza. Próbálkozz. Milyen erős vagy, hogy nézzük meg. Na gyere vissza, próbáld meg te. Jó, Márki, te is erős vagy, emelt fejed, ha jöjjön. Ki vagy te? Izom, csupa erő. Én vagyok a súlyemelő. Felemelek 6 gyereket, meg egy malomkereket. Kevéken a gyerekek kergetnek egy jegelet. Ani? Gyere,
a kis ugróművészet.
Egyetet. Egy forint. Kedves közönségünk! Szünetben a Ramszamszam együttes műsorát láthatják. Azt Eljén tovább. Eljén tovább senki ne jöjjön, velünk mindenki táncra kell. Egy kis dal szól Utánozzatok minket. Marokkóból, hát figyelj jól, ez a mókás ramszamdal. Ó, ramszamszam, buli, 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 ramszamszam. Ó, ramszamszam, buli, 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 ramszamszam. Hey ho, buli, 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 ramszamszam. Hey ho, buli, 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 ramszamszam. Egy kis dal szól Marokkóból, Nagyon ügyesek vagy. a ritmusa egyre gyorsul, gyere próbáljuk együtt újból. Ó, ramszamszam, buli, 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 ramszamszam. Ó, ramszamszam, buli, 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 ramszamszam. Hey ho, buli, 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 ramszamszam. Hey ho, buli, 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 ramszamszam. Egy kis dal szól Marokkóból, a ritmusa egyre gyorsul, gyere próbáljuk együtt újból. Ó, ramszamszam, buli, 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 ramszamszam. Ó, ramszamszam, buli, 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 ramszamszam. Hey ho, buli, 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 ramszamszam. Hey ho, buli, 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 ramszamszam. Egy kis dal szól Gyerünk, ügyesek vagytok. a ritmusa egyre gyorsul, gyere próbáljuk együtt újból. Ó, ramszamszam, buli, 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 ramszamszam. Ó, ramszamszam, buli, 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 ramszamszam. Hey ho, buli, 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 ramszamszam. Hey ho, buli, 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 ramszamszam. Egy kis dal szól Marokkóból, a ritmusa egyre gyorsul, gyere próbáljuk együtt újból. Ó, ramszamszam, buli, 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 ramszamszam. Ó, ramszamszam, buli, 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 ramszamszam. Hey ho, buli, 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 ramszamszam. Hey ho, buli, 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 ramszamszam. Egy kis dal szól Marokkóból, a ritmusa egyre gyorsul, gyere próbáljuk együtt újból. Ó, ramszamszam, buli, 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 ramszamszam. Ó, ramszamszam, buli, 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 ramszamszam. Hey ho, buli, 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 ramszamszam. Hey ho, buli, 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 ramszamszam. Egy kis dal szól Marokkóból, a ritmusa egyre gyorsul, gyere próbáljuk együtt újból. Ó, ramszamszam, buli, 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 ramszamszam. Ó, ramszamszam, buli, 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 ramszamszam. Hey ho, buli, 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 ramszamszam. Hey ho, buli, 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 ramszamszam. Egy kis dal szól Marokkóból, látod, ügyes lettél, a ramszam mestere lettél. Hey ho! Nagy dicséret. Ügyesek. Pihenés után folytatjuk az előadásunkat, és most következzen ő, kinek a hátán van a teknő. Hey
És most rohannának az ormányok, güdörögnek az elefántok. pedig megettek félmázsa almát, 4 diós, de kazalnyi szalmát. Elefántban van nevem, bemutatom a kicsinek. Neki van 2 nagy füle, a fő kedvenci a füge. Én vagyok az elefánt. Nagy a testem, fülem lapát, ormányommal prüszkölök, trombitálok, fröcskölök. Megsimogatnám, szerítséget ugatőre, csalogatolhatnám. De vajon, ha felébredne, mi lenne a vége? Hagyom inkább hazudjon, mutatjam a Az állatok királya, az oroszlán én vagyok. Lettegnek is tőlem, kicsik és nagyok. Ha tele a bendőn, akkor csak ennyi lesz. A porondon elnyúlok, úgy töltöm időnek. Hagyjam rankorok, mertek kerülnek. Jaj, mindenkinek hallatnak is embernek. Az oroszlányaidat, mert most teljes csendet kérünk, kedves közönségünk. Ne kopíts meg, csak mert most következik, akitől még félünk mi is, színpadon a rettenetes tigris. Sárga, fekete, sárga, fekete, én vagyok a dzsungel fene gyerek. Fekete, sárga, fekete, sárga, tűzkét lobban szemem lángja. Hát nem is volt olyan félelmetes. Ez felfedni.
csütörtök, péntek, szombat, vasárnap következik egy újabb varázslat. Varázs a mesterségem, varázspácsám a segédem. Előveszem, eltüntetem, meghúzom a fiatal. Akkor húzzad, légy szíves, menjél, húzd, meghúzod a füleiket, menjél, várj! Na miért kezdett a vágányát? Várjuk meg, minek körül a benőt. Végre eltüntettük a bohócot! És ti mit mondtak rá? Bohóc nélkül semmi sem ér a típus. A hírszót, hát ez hírvás. Na akkor mi legyen? Akkor visszavarázsoljuk a bohócot. Szíves, figyelj! Szerda, csütörtök, péntek, szombat, vasárnap. Kezdődjék hát a varázslat. Álljatok fel, elköszönnénk a cirkusztól, gyertek! Jó. Na, hát látjátok, megtörtént a varázslat. A bohóc egy csokor rózsával tért ide vissza hozzánk. Ez egy ráadás lesz. A Marika néni utolsó előadása, utolsó fellépése. Sok évi munka után a pihenés vár rád. A cirkusz most már nélküled halad tovább, de szeretnék most tőled szépen elköszönni, és hallgass meg, mit szívből kíván neked mindenki. Köszönöm szépen. Kedvességet mindenkinek. Jó? Megkérlek benneteket, hogy most mindenki álljon fel. Gyerekek, álljatok fel. Jó, állj fel. Szállj le oda az alámérőre. Maradj itt, csak nézzél ide. Ide, először jobbra, aztán balra. Gyergyőknek itt maradjál szépen, fogjátok meg a párotok kezét, akivel a versenyt mondjátok.
Bocsánat. Benő, kezdhetitek. Marika néni, köszöntünk most téged, szép virággal megháláljuk sok-sok kedvességet. Köszönjük a sok vidám dal, verset és mesét, kirándulás, körjátékot, amiből sosem elég. Köszönjük, hogy minden reggel mosollyal köszöntöttél, és amikor hazamentünk, de búcsút intettél. Marika néni, téged ünneplünk ma is, szeretettel köszöntenek kis óvodásaink. Kedves, drága Marika néni, íme eljött ez a nap, és e napnak ünnepeltje nem más az, mint te magad. Úgy szerettél mindig minket, mind a saját gyereket, anyánk helyett anyánk voltál, nem felejtjük te neked. Felvidított kacagásod, hogyha rossz volt a napunk, és ezért a sok-sok évért oly kevés mit adhatunk. És most kedves óvodéni, azt kívánjuk te neked, áradjon ki szívünkből, te feléd a szeretet. Lepjen be, mint fogatája, hűs harmad a friss mező, legyen még a pihenés és sok-sok boldog esztendő. Mindenki mondja, gondolj ránk szeretettel, ahogy tesszük nevelet, akkor is, ha nagyobb leszünk, megőrizzük nevedet. Nagyon szépen köszönöm. Mindjárt megszólal a tömeg, Marika néni leültetjük vissza a helyére, és akkor sok-sok puszival elköszönünk tőle, jó? A rózsára vigyázzatok, ne hadulás kellene, hogy letörjön a fejem még mielőtt odaadjátok, jó? Tartsad szépen! Nem, nincsen tüske, gyereknek.
Próbáltam összegyűjteni a gondolataimat. Ebben az épületben 1987-ben ezekben a falakban 30 éve, amikor dolgoztam a kisfiamat, és gondolkodtam a megfelelő idézetet, hogy megkeressem, hogy mi az a pedagógusi gyakorlás. Először a gyerekekről egy idézetet szeretnék felolvasni, és gondoljatok bele a hasonlatba, amiket én most a gyerekeket fogok hasonlítani. A gyermek olyan, mint egy pillangó a szélben, néhány magasabbra tud repülni, mint mások, de mindegyik a lelkek tudása szerint repül. Miért is hasonlítanád össze őket? Mindegyik más. Mindegyik különleges, és mindegyik gyönyörű. Ennyit gyerekekről. Röviden. Pedagógusnak lenni szerintem egy nagyon nehéz folyamat, egy nagyon nehéz pálya, így visszagondolva a 40 évre, de egy nagyon hálás a gyerekekkel foglalkozni. A pedagógusi hitvallásról szeretnék nektek átadni. A pedagógusnak gyerekekkel foglalkozni minden bizonnyal a leghálásabb munka, ami a földünkön osztályozásra jutott, de saját tökéletességünket is ez mozdítja előre, ez Brunswick Teréztől idézte. Tehát általuk mindenki előrébb a gyerekek által. Pedagógusnak egy új művészetet kell megtanulnia, azt, hogy a gyermek segítőtársa és vezetője legyen, és elvezesse őt azokhoz az eszközökhöz, amelyek az akkori fejlődések után szüksége van. Kezdeményezni azután hagyni, hogy a gyermek szabadon kibontakoztassa a képességeit. Ez a pedagógusnak a feladata. Segít, szolgál, míg a gyermek személyisége a maga erejével fogva fejlődik, mert a gyermek maga cselekszik. Ezt Mária Montessori-tól szeretném volna idézni. És köszönöm, hogy így együtt lehettem veletek, és egyszer el kell döntenem, hogy el kell mennem. És most elérkezett ez a pillanat, hogy elköszönjük veletek. És köszönjük szépen mindenkinek mindent, a gyerekeket, a segítségeteket, és mindent, amit kapnak tőletek. A sok gyönyörű rába és ezt a csodálatos megemlítést. Gyerekek, üljetek még egy
Ez az első alkalom. Eddig a napig, otthon volt a második, most egy kicsit Minden nap az édesotthon, édesotthon már rá. Nagyon gyönyörű. Nem tudom kisíteni. Lara mindig ilyen négy. Én egy kicsit erősebb. Néha kell. Ó, bocsánat! Elnézést kérek, kicsit eljöjjön. Valamit így elfelejtettem. Ebben a nagy kavarnak Ilyen maradt lesz. sok meglepetés, ami ért engem, hogy életben egy kis segítséggel megajándékozni. Arra kérlek benneteket, hogy mutatom nektek, van egy ilyen sárga színű és egy zöld színű. A fiúk vegyék a zöld, de ha rájöttek, olyan matikát próbálva beletelik a fiúké színűségnek. Fiúk zöld, sárga, jó, választó, menjünk sorba, Üljetek meg minden, és akkor odaér a lépcsőt. de fiúk Lori, hogy Arni, szépen, akkor neked is lesz saját, jó? Mindjárt, Annika, mindjárt. Oda vihetitek anyához, jó?